Sziasztok, én YouTube Games vagyok, és ebben a videóban végre bemutatom azt a mappot, amit már nagyon régóta szeretnék bemutatni. Név szerint busz mappot. Ez a map arról szól, hogy vonatházatokat építek, vagy esetleg hév, metró, akármi, tehát közlekedés mániós, így akármit építhetnek, igazából a kreativitás szabad csak határt. És el szeretném mondani, hogy ez az ötlet, ezt nem én találtam ki, hanem Fépekire Hun, úgyhogy ő csak miatta készült el ez a videó, meg ez az egész map. Úgyhogy én szeretném bemutatni nektek buszmapot ebben a videóban. Hát egyelőre még nincs nagyon kész, de már van két vonal, mind a kettő. Hát közepesen hosszú, úgyhogy csillébe nem fogok rajta végig menni. Van az A2 és a A1, ez az A1-nek a végállomása, vágott hegy, és az A3 még készül, két megállóban belül kész, úgyhogy nagyon jó. És szerintem kezdjük is el, ugye ez az állomás vágott hegy, ki is mozdulok innen, itt valamiért nagyon sok kaput tettem ide, teleraktam az egészet, és ez itt a ronda emelés, itt az A3-nak a vágni lesz, ami onnan fog érkezni, ha egyszer fog. Ugye így néz ki vágóthegy, hát egyáltalán nem szép állomás. Igazából nem volt terve, hogy ez az állomás is bekerül, így nem ez lett volna a végállomás. Ez pedig egy jegyautomata, megnyomod a gombot és kidobja a jegyedet, már azaz a csillét. Két vágány, egy miniatűr peron, ami egy szintben van a vágánya, a vágány még magasabban is van, és tel van ilyen képekkel, amikre ilyen hirdetésnek szántam annak idején, de most már belátom így nagyobb fejjel, hogy nem valami jó. És ugye a lába van fölöttünk, mert csak úgy gondoltam, olyan semmilyen az állomás, semmi érdekes nincs benne, és hát beletettem. És itt lehet kimenni az állomásra, ahogy láttak az előbb, a semmibe, ide, úgyhogy szerintem jön a következő állomás, Fehérvár, de előtte még lesz egy sorompó, úgyhogy ezt fogom megmutatni először. Na, jöjjön az állomás. Bocsánat, egy kicsit feledékeny voltam, ugyanis itt van egy alagút, amire nem emlékeztem. Na, onnan jön a vonat, itt van egy buszállomás, de amit nem most fogok megmutatni, ezt elfelejtettem elmondani, hogy bocsánat, hogy ebben a videóban az építményeket nem fogom bemutatni, ez egy másik videónak a témája lesz. Ezt bocsánat, elfelejtettem mondani. És ez itt egy alagút, ilyen oszlopokkal van középen, mint a föld alattié. Igazából így néz ki felülről, és itt van ez a somp, amit annyira emlegettem, közben igazából semmilyen, mert még jelzés sincs, ez az egyetlen olyan sompó a mappon. Ugye itt vannak más építmények, amikről vagy máskor fogok beszélni, és akkor igazából itt van egy alagútnak nem nevezhető dolog, úgyhogy de jön is az Almás meg a Fehérvár, ugye ami a nevé, város nevére kapta, itt van ugye a fejlőd, hát az elég rosszul sikerült, főleg az A betű, na mindegy, de most nem ezzel foglalkozunk. Így néz ki, ennek is egy szintben van a peronja, ami kicsit ronda, ugye van ott is egy kijárat, meg itt is lehet menni, ezt bemutatom a kijáratot, ugye itt lehet lejönni. A táblákról majd egy másik videóban fogok beszélni. Hogy hogyan csináltam. Na, úgyhogy igazából ennyit el az állomásról is. Ja, és bebalvi el a tetejét, hogy ne esel le, hol már. Hát, undorítól lesz. Nem? És jön a következő építmény, ami ez a híd. Hát ez igazából nem nevezhető hídnak. De van. És ezen ilyen érdekesen van a sín, hogy elmegy az érzékel, és innen beaktiválja, és megy tovább. De amúgy ez nem így volt, csak modernizáltam az egész vonalat, hogy ne legyen undorító.
És beszeretnék még ezen kívül is egy vonalat mutatni, most gyorsan. Ez egy bánya vonat a bányászoknál. Ezt megmutatom. Ennek három állomása van. Itt van az első, itt is lehet bányászni, meg itt egy ilyen kis átjáróban át lehet jönni. És akkor átmész a vonatnak a töltése alatt, nevezik annak, és akkor itt tudsz bányászni. Ezt igazából csak azért építettem. És akkor zártni így minden alatt, és egy bányához fog menni, amit megmutatok. Valami vannak könyvek, amiket nem tudom miért, de majd kiszedem őket innen. Na és akkor itt lejön a vonal, ide is itt jönnek a Minecraftok, és akkor ide lejössz, hát nem így, ahogy én, de lejössz, és akkor tudsz bányászni ezen a réten, de megyünk is vissza, térjünk vissza az ajtóra, már jön a következő építmény, ami egy alagút. Úgyhogy mutattam is, egy ilyen nyírfaból készített, nem tudom mi a neve pontosan, kérgezett tölgy blokk. Így néz ki az eleje, és akkor ilyen tengely lámpással van a világítás, és egyből itt van a következő állomás, eléggé a másiknak a nyakán, és itt van a következő állomás, ami pedig mocsálakpart. Itt van ilyen térkép, ide van kiírva, hogy ja, egy mocsálakpart. Így néz ki az egész állomás, itt vége már emelve van az egész. Így néz ki, eléggé kicsike, de legalább van. Itt majd egy busz fordul legyen, hogy legyen valami, lesz, hogy legyen valami értelme ennek. Meg ide akarok majd ilyen lakpartot csinálni, ha már benne van a nevébe ennek az egésznek. És jön a következő építmény, ami egy alagút. Így néz ki, eléggé kicsike, és ennek is van a végén egy ilyen nyírfa dolog. Nem tudom miért csináltam ezt annak idején, de hát van. És jön a következő építmény, ami egy alagút. Itt is vagyok az alagútnál, igazából nem. Ez már végre nem rövid. Így néz ki a lejárója. És itt megy keresztül a vonat. Itt ilyen erdő van, amit félig leégetett a láva, félig meg ott van. Így néz ki. Aztán amikor ezt még építettem, azt hittem, hogy ez jó menő, meg hosszú, de azt amikor még nem láttam el az egyik végéről a másikra, de most már ez nem így van. Úgyhogy már nem hiszem annyira, de ennél van a magpon sokkal hosszabb alagút, csak az A3-asé, amit majd megmutatok. Na, itt jövünk ki, ugye arra van fehérvel, és jön a következő építmény, ami egy híd, ami nem olyan szép, de legalább van. Van ennél építettem már szebbet is. Itt van ilyen... Na, mit akartam mondani, nem tudom. És láthatni ezt a fehér blokkot, ezt én csináltam a ügyes kis tudásommal ilyen fehér. Ez a Western blokk akar lenni, ez a metró miatt van így. De azt arról majd később, az építmény bemutató, és ugye abban fogok a metróról beszélni. És amiatt lett ilyen fehér, de ezt majd eltüntetem innen. És jön a következő állomás, Malacvölgy. Menjünk is. Itt is vagyunk Malacvölgy állomása. Az FPS-ünk meg valami leesett. És itt vannak ilyen, itt van ugye a játszám, itt meg a üdvözlés, és ide csináltam egy ilyen kis mi ez? Egy kis medences erőséget, persze úszni nem lehet benne. És ebben mindig betettem halakat, csak kipusztultak, nem tudom mi. És akkor jön is az állomás, itt van térkép, és ki van írva, hogy jaj, egy marc vagy. És akkor így néz ki az egész, a másik oldalon is teljesen így. Ugye itt van a felüljáró, és ugyanitt van itt egy bejárat, illetve kijárat.
és innen már nem is vagyunk messze pár építménytől. Például ettől a nyílfa hídtól, ami már egész szépen néz ki az előző után. Ennek vannak normálisan pilléjei, és így van megcsinálva a híd. És hát így néz ki. Nem tudom, kinek tetszik. De nekem hát eléggé. És akkor ez egy elég mondhatni hosszú híd. Egészen idáig tart. Itt még vannak nyílfa blokkok. És a következő építmény ez az alagút, ami a blokkrendezés elég csúnya. De ezt nézzétek el, majd kijavítom. Így néz ki, és utána egyből jön már is egy híd. Ami így néz ki. Hát ez se a ronda kategóriába tartozik nálam, de nem olyan szép szerintem, mint a másik, a piléje. Ilyen rondább, ilyen nagyobb. És itt vége a hídnak, és utána jön ez a tuc, ami a kocsi színbe megy. Azt majd bemutatom az a kettőnél jön a következő, a más sivatagi kilátó. Jöjjön is. Itt is vagyunk sivatagi kilátó állomáson, innen már látszik a város is, amennyi készen van belőle. És így néz ki az állomás, itt vannak a padok, ide érkezik a vonat. Na, szóval ide érkezik a vonat, itt megáll, és itt tovább megy, és itt a bejárata, az egyik. Itt bejössz ez a piros gyapjú, ami figyelmeztet, hogy itt vonatforgalom van, és itt is vannak térképek, és elmegy tovább a vonat, és ellen pedig el lehet jutni azzal a kettő, itt meg még a régi neve van, a Q1, az a régi neve, és itt lehet felmenni a kilátóhoz. Erre ott van a kilátó, amit majd máskor megmutatok, de most a felül miatt úgyse látszik. Na. Úgyhogy jön a következő érdekesség, hogy ugye van egy állomás, sivatagi kút, ami csak úgy érinti a vonat, hogy visszafelé, mármint mi ugye arról jöttünk, és csak innen visszafelé arra érinti, úgyhogy azért ágazik el itt a két sín. Ugye ez itt a fehér a metró, erre majd máskor lesz szó. Ugye itt a kút, és akkor onnan jön a vonat, és onnan, bocsánat, megy el, és akkor megy visszafelé, ahonnan mi jöttünk önnek. Itt van a lejárója, itt lejössz, onnan jön a másik, és itt van a peron, ugye itt meg a kút, és így néz ki a másiknak a bejárat. Ja, teljesen ugyanúgy, mint a másik, kicsit szűk, de legalább van, és ez a váltó is elég gondan néz ki. Na, jöjjön a következő állomás, Pannonia külvárosi tér. Bocsánat, egy kicsit megint feledékeny voltam, ugye itt vagyunk Pannoniában a városban, és itt van két alagút, így néz ki az egyik, ez nem olyan szép, és akkor itt megy tovább a házak mellett a vonat, és akkor itt egy teljesen ugyanolyan alagút, ez így néz ki, és akkor már itt van a külvárosi tér, ugye itt a tér maga, szerintem ezt nem kell bemutatni. Ugye onnan indul az a kettő, és itt jön be egy ilyen kis alagútba, és itt van a maga az állomás, ez sokkal szebb volt ez a dísz, annyit kellett tudni, de hát nem lett olyan, de azt szétromboltam, mert túl kicsi volt a hely, és beázik az állomás, amint látszik. Ugye itt vannak a végét, itt vannak kijelzők, itt van a következő indulás is, Sandstone City part felé. Ja, milyen Pannonia, miért beszélek Pannoniáról? Amikor az a régi neve a városomról. Na jó, van, már fát vagyok.
Úgyhogy Sunstone City. Ugye külváros. És fehér tető felé megy. Ugye a vágott hegy. Ez a két neve van. Inkább az utóbbit használom. Ugye itt lehet lejönni, itt van egy óra. Ez egy más pontot, ami itt van a kút, ami miatt beázik. Amúgy annyit kell tudni, hogy azért van itt a kút, mert itt ennek a helyén egy falu volt. Csak úgy nem nézett volna jól ki az állomás, még így egy felkarcos városba, és az lesz belőle. Mert ez a modern negyed, a külváros, a belvárosban is lesz egy modern negyed, de ez a külvárosi modern negyed. És szóval nem nézett volna ki jó egy modern negyedbe egy fal, úgyhogy azt szétszettem, és amúgy itt régen volt egy lift, így néz ki. Hát most már nem használom, ez vizes volt, de mint vízzel működött. És a falunak az egyik házába felvitt, de az nem is volt, nem is lett volna olyan modern, mert én már egy kommandos liftet alkalmazok, de az azt hiszem még csak az A3-asnál van. Úgyhogy ennyit kell tudni az állomásról. Itt jön fel, ugye a parkba, és itt van egy, vagy miért mondjuk azt irányba. Na, szóval nem jön fel, hanem itt megy tovább egy alagútba, és itt ér ki, ugye arra van a város, az meg a metróállomás, jön erre, és itt van egy ilyen kisebb híd, ez is az, és itt van egy sompa, ami még mindig nincsen lámpa. Ez lesz, ó, bocsánat, bejött egy oda, nem tudom miért. Na, szóval itt már van egy lámpa, de ez még mindig nem az a modern, ami hangot is ad, meg világít is. Közben felbontottam a kormányt. Na, ugye a villamos az itt megy át, a hármas villamos. Ennek ott lesz arra a végállomása. Na, szóval, és erre jön egy elég hosszú híd, ami a végállomáshoz vezet. Így néz ki, ilyen pillérjei vannak. Ezek a nagy oszlopok pedig a repülőtérnek a... Hát, ugye parancsokhoz kell az az oszlop. De aki tud fillelni, az biztos tudja, hogy minek. Aki nem az meg, nem. Így néz ki, ilyen pilléjei vannak. És itt van a végállomás, ami az A3-nak is a végállomása. Sandstone City strand, vagy akkor, nem tudom már. Mégis itt van egy aluljáró, azt gyors megmutatom. És nem gyors, hanem szépen lassan. Ugye itt van egy automata, ugyanolyan, mint a másik végállomásnál. Kiadja, itt ez az ajtón kijön, idézőjelben, és akkor itt lehet feljönni, vagy itt lejönni, és ott feljönni. És ugye itt van a strand, ahol itt lehet bejönni, vagy aki vasúta jön, az nyilván van onnan. Na, és akkor mutassuk az állomást. Így néz ki. Négy vágány, alapból csak egy járatnak volt fenntartva, az A1-esnek. Még a kint a táblák is azt mutatják. Még nem frissítettem. Így néz ki, ez a peron az A1-é, itt a két vágány, és ez pedig az A3-é. És mindegyiknek van egy ilyen kihúzója. Itt van az A3-é, pedig... az A1-es, és az A1-es is sokkal hosszabb, mert azon hosszabb szerpények közlekednek. Idézőjelbe. Sajnos a Michael nem lehet olyat csinálni. Max mode, és akkor itt feljössz. Ha itt feljövünk, akkor itt van egy ilyen kis étterem, amit meg is mutatok. Ugye van ívva belépés csak dolgozóknak. Ebben van a kaja, és ebben pedig a szén, meg kaja. Ez ugye a kemencéhez. Úgyhogy... És van itt egy kis klotyó.
Ugye itt van egy térkép, ami elég régi. És akkor ha bezárod az ajtót, és akkor itt a WC, ez egy kész ajtó akar lenni, itt meg ugye a kézmosó. És itt van egy pihenő a magvendezetőknek, illetve egy iroda. Itt lehet zenét belakni ebbe, a zenelejátszóba, itt vannak polcok. És itt lehet, itt tudják a tévét nézni, beszélgetni, tévénézős kis kanapé és rész. És ide bejövünk. Akkor itt dolgozunk ugye a váltókezelők, mert ugye számítógépen irányítják. És itt pedig a diszpécserek. És itt van ilyen zászlók, hogy lehet ide tenni, hogyha besütönek, már még itt csak sivatagban vagyunk. De én nem lennék a helyükre itt nyáron, mert üvegtető van. Azt úgy csináltam meg még annak idején. Úgyhogy üvegtető van itt. Úgyhogy ennyit róla. És akkor még megmutatom a strandot. Így néz ki, itt vannak a napellenzők. Ide van kiírva, hogy a vízmélység, ami 15 blokk. Itt meg van egy kis ugró. Ugye itt van egy bolt, aminek itt a laktára. Ugye lehet kaját, innivalót és fürdőruhát kapni. Itt vannak a kaját, itt a innivalók, itt pedig a fürdőruhák. Ezekben meg... Na, mondom, ezekben már semmi nincs. Ugye ezeket kisemmet nem csak dísznek vannak, hogy ne üres legyen az egész. És itt van az öltözők, mindegyik ugyanúgy néz ki. Mindegyikben van egy... Na, akkor szerintem ennyi volt az A1, jött az A2. Ott találkozunk, aminek a egyik vége, a más a bodótető, a másik pedig Sandstone City külváros, amit már láthatunk az előbb. Ott találkozunk. Itt is lennénk Sandstone City külvárosba. Ugye így néz ki ez az állomás, itt már megpróbáltam kicsit szebbre meg jobbra csinálni. Így néz ki az állomás, ugye van két kiállat. Ez itt egy fagyizó, amit már máskor mutatok meg, és annak a kertjéből indul a egyik kiállat, a másik pedig innen. Ugye itt majd egy üdülő hotel lesz, valamikor. Így néz ki, ugye ki van a A2, és akkor ide van kiírva, hogy bodó tető felé, még a régi, ezek itt mind a régik, tehát Q1, meg homokfalva, ezek már nagyon régiek. Itt van ugye, még Pannonia van kint a régi városnak a neve. Pongrácz út 2, ami ez a... Ott az a középső láncsek épület, a mellette lévő pedig a 1. Most már abban van, de ez még régi. Ugye itt meg még FKK ezért van az a fejével. Így közlekedési központ. Ugye ide van írva, hogy kellemes utazást, a másik pedig, hogy Bodó teté felé, és hogy Homokfalnál vagyunk. Azaz Sandstone City külvárosában. Na, és jön egy érdekesség, amit meg szeretnék mutatni, mert megérdemli. Megmutat. Itt van az az érdekesség. Hát nem ez a sorompó lenne, mert akkor nem is lenne érdekesség. Ez most került ide, teljesen új. Igazából annyit kell tudni erről a vonalról, hogy régen itt elejött be a vonat. Itt jött erre, és akkor itt volt a állomás, amit ma bontottam le, és itt fordult meg, és visszament arra, de ezt később módosítottam, hogy itt jött erre, és akkor erre jött fel,
mert ugye két vágányosítottam, azért kettőt, és hát miért bontottam le? Azért, mert ugye itt lesz a villamos, aminek még nincsen vezetéke, azért nézve egy kicsit hülyén, de ez ugye nem lehet Minecraft-ba keresztülést csinálni, úgyhogy bevoltattam mondjuk megoldhattam volna úgy, hogy lemegy a lagútba, azt feljön itt, vagy a lagútba lesz a megálló, és itt jön fel, de igazából meg úgy sincs nagyon a városban, úgyhogy muszáj volt, úgyhogy a vonatnak a helyén itt, ahogy látjátok, egy út van. A gépült arra is, tegnap építettem arra. Ugye itt már vannak táblák, minden. Úgyhogy, de a városról most nem szeretnék beszélni. Ez egy másik videó témája. És akkor elejön fel a vonat, és arra lesz a következő állomás. Itt is lennénk a sivatagi kilátóállomáson, amit már ismerhettek, ugye. Itt nagyon divatom volt, hogy kiteszem ezeket a tervekat, hogy vigyázzat sim, és akkor itt átjön ilyen standard sorompó megoldás, ide van kiírva itt is, de itt már egyik helyen FKK volt, PKK, az most már SDKK, úgyhogy majd ezeket mind át fogom írni. És akkor itt van a kijárat, ugye itt vannak a táblák, itt el lehet jutni a kilátó felé. És itt meg, ha erre lejössz ilyen módon, akkor itt van, amit mondtam, hogy itt lehet átszani az A1-esre. Úgyhogy ennyi. És még nem ennyi az állomás, mert még a kocsisintét be szeretném mutatni. És itt van az állomás épület, mert az nem járnyoztatott. Itt van a turista látványosság, sivatagi kilátó, az nem tudom, miért tettem ide. Itt vannak a... Itt már vannak ugye a turisták miatt járni egy automaták, de lehet innen is kérni. Itt meg vannak papírok. Itt meg vannak a váltókat, lehet kezelni. Ez nem csak meganimálva, hanem tényleg kezeli őket, úgyhogy most inkább úgy hagyom. Nem akarok semmit állítani. És akkor ez az út vissza a kocsisztínbe, amit meg is szeretnék mutatni. Ja, és bocsánat, egy kicsit feledékeny voltam, ugyanis az álmás teljes neve sivatagi kilátó per kocsiszín. Ugye ennek az a neve, de viszont az A1-esnek jól mondtam a nevét, annak nincs benne, és akkor a nevébe. Úgyhogy eljössz erre, elmegyünk el, és ha itt lejövünk, akkor ugye ki van írva egy üzemi terület. Ugye, és itt vannak a vágányok,